And we'll start reading in verse number 4. És a 4. versnél kezdjük. And verse through 10. 4-től a 10-ig. 4 through 10. You can just read. Okay. Moreover, thou shalt say unto them, Thus saith the Lord, shall they fall and not arise? Shall they turn away and not return? Why then is this people of Jerusalem slidden back by a perpetual backsliding? They hold fast deceit, they refuse to return. I hearkened and heard, but they spake not aright. No man repented of his wickedness, saying, What have I done? Everyone turneth to his course, as a horse rusheth into the battle. Yea, the stork in the heaven knoweth her appointed times. And the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming, but my people know not the judgment of the Lord. How do ye say, We are wise, and the law of the Lord is with us? Lo, certainly in vain he made it. The pen of the scribes is in vain. The wise men are ashamed, they are dismayed and taken. Lo, they have rejected the word of the Lord, and what wisdom is in them? Therefore will I give their wives unto others, and their fields to them that shall inherit them. For every one, from even the least even unto the greatest, is given unto covetousness. From the prophet even to the priest, everyone dealeth falsely. Jeremiás 8:4-től 10-ig. Ezt is mondja, hogy nékik így szól az Úr. Úgy esnek el, hogy fel nem kelhetnek. Ha elfordulnak, nem fordulhatnak épp vissza. Miért fordult el ez a nép? Jeruzsálem népe örök elfordulással. Családságnak adták magukat, visszafordulni nem akarnak. Figyeltem és hallottam, nem igazán beszélnek. Senki sincs, aki megbánja az ő gonoszságát, ezt mondván, mit cselekedtem? Mindnyájan az ő futópályájukra térnek, mint a harcra rohanó ló. Míg az eszterág is tudja a maga rendelt idejét az égben, és a gerlice, a fecske és daru is megtartják, hogy mikor kell elmenniük, de az én népem nem tudja az Úr ítéletét. Hogyan mondhatjátok, bölcsek vagyunk, és az Úr törvénye nálunk van? Bizony, ímé, hazugságra munkál az írástudók aludtól. Megszégyenülnek a bölcsek, megrémülnek és megfogadtatnak, ímé, megvetették az Úr szavát. Micsoda bölcsességük van tehát nékik? Azért az ő feleségeiket idegeneknek adom, mezőiket hódítóknak, mert kicsintől fogva nagyig mindnyájan nyereség után nyargalnak, a prófétától fogva a papig mindnyájan hamisságot űznek. Let's pray. Imádkozzunk. Father, I pray that you'd fill me with your Holy Spirit. Atyám, töltsd be a te szent lelked által, Speak through me. szólj rajtam keresztül, Use me to be a blessing. használj, hogy áldás legyek, May we be challenged. hogy legyen ez kihívás And számunkra, may someone surrender to your call. hogy valaki legyen legalább, aki a te hívásodnak eleget tesz. In Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Ámen. Foglalj. It's amazing how things are parallel today to what was going on back in the time of Jeremiah. Elképesztő, hogy mennyire párhuzamba állíthatók a mai események a Jeremiás idejével. When we read this, I can think of what's going on in the United States. Én amikor arra gondolok, hogy mi folyik az Egyesült Államokban, amikor ezt I olvasom, think about what's going on in Romania. hogy mi folyik Romániában, This downward spiral into wickedness. és ez a lefelé tartó spirális mozgás a gonoszság felé. And for example, look at a few things here. Például nézzük meg néhány dolgot itt. This people of Jerusalem slidden back by a perpetual backsliding. Amikor azt mondja, hogy Jeruzsálem népe elfordult örök This elfordulással. speaks to the people who are actually Christians in our society. Tehát a mai társadalomban vannak emberek, akik kereszténynek vallják Who magukat, are abandoning dare I say this word, traditional Christian practices. akik elhagyják a, nem is tudom, hogy kimondjam ezt a kifejezést, de a hagyományos keresztény viselkedést. Now I hope I'm not making any presumptions here. És remélem, hogy itt nem feltételezésekkel élek, hogy nem vagyok elbizakodott. But what I see in many, even independent Baptist churches today, De amit látok manapság még sok független baptista is gyülekezetben not is, recognizable as being Christian. azt nem lehet keresztényként elkönyvelni. You walk by one of their church services,
az ember elmegy egy ilyen istentiszteletre, and you wonder if you're walking by a bar or a church service. és nem tudja, hogy egy kocsma előtt sétált el, vagy egy istentiszteleti hely There's előtt. hardly any difference. Alig van különbség. And so there's a perpetual backsliding going on today. És ma is történik ez az örök elfordulás, First of all, először is in the house of God. Isten házában. And because of that, És emiatt, and the apostasy that comes along with that, az ezzel járó hitehagyás miatt the next generation is being lost. a következő generáció elveszik. Oh, our churches are full now. Most tele vannak a gyülekezetek. And everybody's got their hands in the air waving them. Mindenki fönt lengeti a kezét a levegőbe. But the next generation De a következő generáció is not getting Jesus in the heart. nem fogadja Jézust a szívébe. They're getting an emotion, Kapnak egy érzelmet, but they're not getting salvation. de nem az üdvösséget. And this will further affect society around them. És ez nagyobb hatása lesz a körülöttük lévő And that's what társadalomra. we've seen in the United States the last 50 years, És ezt láttuk az Egyesült Államokban in az elmúlt Romania for the past 30 years, 50 évben, Romániában 30 no évben, doubt probably here in Hungary. és valószínűleg itt Magyarországon is. Look on down to verse number 7. 7. verset nézzük. Says, yea, the stork in the heaven knoweth her appointed times. Még az eszterág már szóval a gólya is tudja a rendelt idejét az égben. It's talking about the birds flying south for the winter. Arról van egy szó, hogy a költöző madarak télire elrepülnek In délre. Romania we have a lot of storks. Romániában is sok a gólya, Springtime comes. és jön a tavasz, We look up on the top of the telephone poles as we Okay. drive through Romania. megnézzük a póznák tetejét, ahogy megyünk a kocsiban, There's the stork. és ott a gólya. The weather's getting warm now. Akkor már melegszik az The idő. storks are back from Africa. Mert visszajöttek Afrikából a gólyák. Not many weeks later, Nem sok héttel később we'll see a little, like 3 or 4 little heads sticking up out látom of the neck. 3-4 pici kis fejecskét. And then they begin to grow. És akkor majd növekednek. Then in August, Majd augusztusban you'll see them, the baby, the young storks látod a kis fiatal gólyákat, will be standing on the edge of the nest, ahogy állnak a fészek szélén, flapping their wings, learning how to és fly. próbálgatják a szárnyaikat, hogy Then tanuljanak one repülni. week we'll make our drive like we usually do at least once a month over to Brasov, És havonta egyszer el szoktunk menni Brassóba, and there won't be any more storks. és amikor azt tesszük, a következő hónapban már nincs ott a gólya. Something clicks in their mind. Valami történik az ő kis elméjükben, They all gather in a field outside of town, összegyűlnek a város szélén valami mezőn, 100-ával, and they all take off and they fly south. és elindulnak dél felé. The stork knows their time. Tehát a gólya tudja az ő idejét. The stupid animals know their time. A buta állatok tudják, hogy mikor minek van az ideje. Right? But it says, but my people know not the judgment of the Lord. De az én népem nem tudja az Úr ítéletét. My people have become pragmatic. Az én népem pragmatikussá vált. You understand what that means? Tudjátok, hogy az mit jelent? Whatever works. Hogy ami működik, azt csinálja. Whatever fills the church up. Amivel meg lehet tölteni egy termet, a gyülekezetet. But look what happens. De nézzük, mi Verse történik. number 8. 8. vers. How do you say we are wise and the law of the Lord is with us? Hogyan mondhatjátok, hogy bölcsek vagyunk, és az Úr törvénye nálunk van? Though certainly in vain he made it, the pen of the scribes is in vain. Bizony, mi hazugságra munkál az írástudók hazug tolla. They stand up in the pulpit Fölállnak a szószék mögé, and they correct the Bible. és javítgatják a Bibliát. It would be better if the Bible said this. Jobb lenne, hogyha a Biblia inkább ezt mondaná. A better rendering of this word would be, Vagy jobb lenne, hogyha ez a szó inkább and they mondaná. cast doubt on the Bible. És kétséget ébresztek a He didn't Bibliával. really mean it that Hogy way. Isten nem is igazán It úgy really értette, means this. hanem amúgy értette. How can you say you're wise De hogyan mondhatod magadat when you bölcsnek, become so smart that you've got to correct God? amikor annyira okos lettél, hogy Istent ki kelljen javítanod?
But it doesn't stop there. De itt nem áll meg. Once you start correcting the Bible, Amikor elkezded a Bibliát kiegészíteni, there's a kijavítani, natural next step. akkor van egy természetes következő lépés, Verse 9. a 9-es The vers. wise men are ashamed. Megszégyenülnek a bölcsek, You know, the ones that corrected the Bible? akik a Bibliát akarták If kijavítani. God could make a mistake in this place, Ahogy Isten itt elkövethetett hibát, He might have made a mistake in this place. akkor lehet, hogy amott is And if He made a elkövetett. mistake in this És place, hogyha elkövetett itt then He egy might have made hibát, a mistake in this akkor place. talán amott is. And how can I tell if any of it's right? Akkor honnan tudhatom, hogy van-e benne egyáltalán helyes és jó? The wise men are ashamed. A bölcsek They are megszégyenülnek. dismayed and taken low. They have rejected. Megrémülnek és megfogadtatnak, imén megvetették az Úr szavát. And what wisdom is in them? Micsoda bölcsességük van tehát Once you nekik. reject the Word of God, Abban a pillanatban, hogy elutasítod there's Isten many a igéjét, pastor that stands up in his pulpit, vagy hogy egy pásztor feláll a szószék started mögé, out correcting, és elkezdi kijavítani a and Bibliát, now he's just completely rejecting. akkor teljesen utána That's why you can have a pastor that says, ezért lehet, hogy egy pásztor azt we mondja, welcome all the homosexuals and the lesbians into our church. hogy mi szeretnénk befogadni a homoszexuálisokat. We're just accepting and receiving. Mi elfogadjuk és befogadjuk. They've rejected the word of the Lord. It no longer means anything. Azok már elutasították az Úr szavát, és There's nothing stable left. semmit nem jelent nekik, és nem stabil alap az, Things are bad. akkor rosszul állnak a dolgok. Look at this. Vagy nézzük meg Verse ezt. number 10. 10-es vers. Therefore will I give their wives unto others. Azért az ő feleségeiket idegeneknek adom. How many traditional marriages are there in Hungary? Hány hagyományos értelemben vett házasság van Magyarországon? Now here's what I'm talking about. Én erről I'm beszélek. not talking about living together for 4 years and then getting married. Nem arról beszélek, hogy 4 év együttélés után összeházasodnak. How many save themselves for after the wedding? Tehát hányan vannak, akik megtartóztatják magukat az esküvő utáni? Very small percentage. Nagyon kis It's százalék, like Romania. mint Romániában is. Something strange about people that do that. Tehát olyan furcsa, csodabogának tartják, aki így No, it's tesz. strange the way people do it today. Nem, az a furcsa, hogy az emberek többsége csinálja így. What's the divorce rate? Mi az elvállások aránya? How many marriages last 10-15 years? Hány házasság bír ki 10-15 évet? Their wives are given unto others. Feleségeiket idegeneknek adom. Isn't this true? Nem így van? It's true in our country. Igaz a mi It's true in országunkban, Romania. Romániában, It's true here. itt Magyarországon is. This is a sign of God's judgment. Ez Isten ítéletének a jele. They have rejected the word of the Lord. Their wives are given unto others. Elutasították az Úr igéjét, For ezért everyone from the least even unto the greatest is given to covetousness. feleségeiket idegeneknek adom, mert kicsintől fogva nagyig mindnyájan nyereség után nyargalnak. Corruption. Ez a korrupció. Now, I just can't imagine Nem tudom elképzelni, that there's corruption in the government here in Hungary. hogy a magyarországi kormányban bármilyen szinten megjelenne a Why korrupció. are you guys all smiling at me? És miért mosolyogtok ezen? It can't be like it is in Hungary. Nem lehet olyan, mint amilyen Romániában. Kizárt dolog. Oh, I guess it must be. Ó, de úgy gondolom mégis, hogy talán úgy van. Why is that? De miért van ez? That's God's judgment. Ez Isten ítélete. Now let's get the scene here. Most akkor nézzük meg ezt a You jelenetet. understand the book of Jeremiah does not run chronologically. Tudjátok, hogy Jeremiás könyve nem időrendi sorrend alapján épül fel. You'll be in the time of Jehoiakim for a while. Tehát egy ideig Joákim idejében van Then egy it'll jump fejezet, back into the time of utána Josiah. visszaugrik Jósiás Then idejében, it'll jump over to Hezekiah. utána Ezékiás idejében, Zedekiah, excuse me. Sédékiás idejében, Okay, then it'll jump back to Jehoiakim. akkor megint Joákim So idejében. here we are in chapter 8. Tehát itt vagyunk a 8. But fejezetben. we're at the end of the reign of Zedekiah. De mégis ez Sédékiás uralkodásának, aki az utolsó király volt, annak a végén vagyunk. The church that I preached in the other night, they probably think the only thing I preach about is Jeremiah. Tehát ahol ugye predikáltam Nagykanizsán, és lehet, I hogy azt actually hiszik, preach about other stuff. lehet, hogy azt hiszik, hogy csak Jeremiásról tudok, de tudok másról is. But it is my favorite book. of De az the a Bible. kedvenc könyvem mégis a Jeremiás. Okay? He was a weeping prophet, and sometimes I just want to cry. Ő volt a síró próféta, és néha én nekem is sírhatnékom van. But what's going on? De mi folyik itt?
Jerusalem is under siege. Jeruzsálem ostrom alatt áll. And it's been under siege for almost 2 years. Már több mint 2 éve. You see, look if you would in verse number 18. 18. verset nézzük. Okay, now Jeremiah in this chapter is talking about all the problems of the country. Beszél Jeremiás az országban lévő problémákról. And he's talking about the reasons why God is judging the country. És hogy Isten miért ítéli meg ezt az országot. And he's talking about how God is going to judge the country. És hogy hogyan fogja Isten megítélni az But then országot. Jeremiah in verse number 18 begins to talk to himself. De a 18. versben megszólítja saját magát Jeremiás. When I would comfort myself against sorrow, my heart is faint in me. Azt mondja, hogy megnyugodhatom-e a nyomorúság felett, szívem elleped én bennem. Behold, the voice of the cry of the daughter of my people because of them that dwell in a far country. Is not the Lord in Zion? Is not her king in her? Why have they provoked me to anger with their graven image and with their strange vanities? Ímé az én népem leányának kiáltó szava messze földről, nincsené ott az Úr a Sionon, nincsené azon az ő királya, miért ingereltek fel engem az ő faragott bálványaikkal, az idegen semmiségekkel? But look at verse 20. De nézzük a 20. verset. The harvest is past. Elmúlt az aratás. The summer is ended. Elvégződött a nyár, And we are not saved. és nem szabadultunk meg. For 2 years, 2 éven át they've looked out over the walls of their city. csak a falon bámultak kifele a fal fölött, They've watched the wheat fields grow up, nézték, ahogy nő a gabona a földeken, and they've watched the wheat fields die, és végig nézték, ahogy ez a gabona elhal, and either be harvested by the Babylonians, és vagy a babiloniak learatták or just maguknak, trampled into the ground, vagy a földbe or just döngölték, fall onto the ground and waste. vagy pedig a földre hullott és 2 years kárba of ment. watches. 2 éven You keresztül nézték. understand, the first planting of the wheat was a very bountiful harvest, És az első vetésből egy nagyon nagy aratás volt, but they did not benefit from it. de ők nem nem hasznosíthatták. The next year, Következő it évben was just all they grew of its own self. az már csak az volt, ami magától Not nőtt. near as bountiful a harvest. Nem volt olyan gazdag ez az aratás a But második. you understand the hope that the people of Jerusalem had De a reménye megvolt a jeruzsálemi lakóknak, was that they would look to the south over that wall. hogy kinéznek a fal fölött dél felé, And they were looking for Pharaoh and the Egyptian armies to come and break the siege of the Babylonians. hogy hát ha jön a fáraó és az egyiptomi sereg és megszabadítja őket a babiloniaktól. They would look down that road És néztek ott az út and mentén, watch for that dust cloud to be coming from the south. és várták, hogy egy porfelhő kavarogjon dél felől. But it's been 2 years. De már 2 év telt el. Pharaoh hasn't come. Fáraó nem jött. Now they're not looking down the road. Most már nem arra néznek az They're út looking at the mentén, fields. hanem a földekre. And it's too late. És túl késő van. What happens with wheat and other grains, Tehát ami történik a gabonával, if it's not harvested at the right time hogyha a megfelelő pillanatban nem aratják le, and put into a dry place, és nem teszik száraz it helyre, will begin to germinate. akkor elkezd rothadni, vagy beindul. And once it begins to germinate, És amikor ez megtörténik, it can't be used for making bread or anything else. akkor abból már kenyeret It sütni, vagy might be bármit given to the animals. nem lehet. Már csak az But it állatoknak can't be adni, used for feeding humans. de emberi fogyasztásra Not alkalmatlan. the amount that they would need. És nem lesz annyi, mint amire szükségük lenne. And so here's why this cry was so sad. És ezért annyira szomorú ez a kiáltás. Here's what Jeremiah was saying. Hogy Jeremiás ezt mondja, Even if még ha the Egyptians come, jönnének is az egyiptomiak, it's too late. már túl késő. Thousands and thousands are going to die of starvation. Ezrek és ezrek fognak éhen Even halni. if the Babylonian army were to withdraw back to Babylon today, Még hogyha ma visszavonulna is a babiloni there's sereg, going to be terrible suffering rettenetes szenvedés lesz. because it's just too late. Mert túl késő. Can you imagine how horrible that must have been? El tudjátok képzelni, milyen szörnyű lehetett ez? But let's look at another harvest. De nézzünk meg egy másik aratást. Go if you would to Matthew chapter number 9. Máté 9-hez lapozzunk. Matthew chapter 9. Máté 9.
Now we're going to look at the harvest the way Jesus looks at the harvest. Most úgy fogjuk látni az aratást, ahogy Jézus, tehát az ő szemeivel. He's looking at us. Ő amikor ránk néz, He's looking at Budapest. amikor Budapestre néz, He's looking at Bucharest. amikor Bukarestre néz, He's looking at Prague. amikor Prágára néz, He's looking at the multitudes. You see that? sokaságra néz, Jesus. Jézus. But when he saw the multitudes, Mikor látta a sokaságot, he was moved with compassion on them. könyörületességre indul a rajtuk. Because they were fainted and were scattered abroad as sheep having no shepherd. Mert el voltak gyötörve és szétszórva, mint a pásztor nélkül való juhok. He looked out Kinézett, and he saw people. és látta az embereket. People that were lost. Az elveszett embereket. Look at this. Then saith he unto his disciples, Aztán mondta a tanítványainak, the harvest az aratni való truly is plenteous. sok. There's so much to do. Annyi lenne a munka. There's so many places that need somebody to tell them how to get saved. Annyi hely van, ahol kéne egy ember, aki elmondja nekik, hogy hogyan lehet But look at üdvösségük. this. When Jesus saw the multitudes, Mikor Jézus látta a sokaságot, he was moved with, not with pity. akkor nem sajnálatra You indul. know what pity does? Tudjátok, mit csinál a sajnálat? Pity drops a coin in the hat. A sajnálat bedob a kalapba egy kis pénzérmét. Oh, I'm sorry you're hungry. Úgy sajnálok, hogy éhes vagy. Here's some money. Tessék itt egy kis pénz. And we can wash our hands of it and we can keep on going. És akkor kezünket moshatjuk, és mehetünk tovább. He didn't feel sorry for them. Tehát nem sajnálta őket, He had compassion. hanem könyörületességre indult. Okay, compassion is a compound word, És ez egy összetett szó, basically based in Latin. az angol nyelvű szó egy latin szóból ered, Como, with, ami azt jelenti, az első szó, hogy kom, az azt jelenti, hogy val, passion. és a passion az pedig mint a szenvedély, vagy erős érzelem. Ezekiel said it this way, Ezékiel így fogalmazta meg, I sat where they sat. odaültem, ahova ők. He partook of their passion. Tehát részesült az ő érzelem, átérezte az ő Do you helyét. understand the context of the word passion? Tehát értjük ennek a szónak a jelentését. Have you ever heard of the könyörületesség. passion of the Christ? És így is szoktak fogalmazni, hogy What are we Jézusnak a talking about? passziója, vagy passiója. The suffering that he went through on the És cross. ez a passió azt jelenti, hogy az a szenvedés, amit átélt a kereszten. Are you with me? Értitek? Vagy You tudjátok understand what I'm követni? trying to tell you? Miről beszélek? He didn't have pity on them. Tehát, hogy Jézus nem megsajnálta őket. Oh, you poor thing, you're not as well off as me. Ó, szegény, hát rosszabb körülmények között That's élsz, it. mint én. Ez a sajnálat. He had compassion. Ő benne könyörület volt. He felt what they Átérezte, felt. amit ők éreznek. He experienced what Megtapasztalta, they experienced. amit ők He knew megtapasztaltak. what it was like to be hungry. Tudta, hogy milyen éhezni. He knew what it was like to be thirsty. Tudta, hogy milyen szomjazni. He knew what it was like to be disrespected. Tudta, milyen az, amikor He tiszteletlenül was tempted in bánnak. every place like as we are, yet without sin. Megkísértetett mindenben hozzánk hasonlóan, de nem vétkezett. Compassion. Könyörületesség. That's what needs to move us. Ez kell, hogy bennünket indítson. Compassion. A könyörület. How can I feel what somebody I've never met before felt? Tehát hogyan érezhetem át azt, amit egy olyan ember, akivel még soha nem How can találkoztam, I take átért? part in his suffering? Hogyan tudok részesülni az ő szenvedésében? Let me show you how. Hadd mutassam meg, hogy hogyan. Do you remember what it was like Emlékszel, milyen volt, when you were lost? mikor elveszett voltál? Do you remember what it's like Emlékszel, milyen volt, to be unsaved? amikor üdvösség előtt álltál? Do you remember maybe sleepless nights wondering what would happen if you died? Emlékszel álmatlan éjszakákra, melyen talán azon tűnődtél, hogy ha meghalnál, hova jutnál? You see, that may be the missing ingredient in our ministries. Lehet, hogy ez a szolgálatunkban a hiányzó összetevő, és a mi életünkben. We've forgotten what it's like to be lost. Elfelejtettük, hogy milyen is egy elveszett embernek lenni. And so it's hard for us to be moved with compassion. És nehezen indulunk, tehát We can könyörületre. be moved with pity, Lehet, hogy sajnálatra indulunk,
But it's hard for us to be moved with De compassion nehéz könyörületességre because indulni, we've just forgotten. mert elfelejtettük. I'm so glad somebody told me. Én úgy örülök, hogy nekem elmondta valaki. Now listen, look what he said here. És nézzétek meg, mit mond itt. But the laborers are few. De a munkás kevés. And here's the prayer. És itt az imádság. Pray ye therefore the Lord of the harvest, Kérjétek azért az aratásnak urát, that he will send forth laborers into his harvest. hogy küldjön munkásokat az ő You aratására. know what we need? Tudjátok, mire van We szükség? need laborers. Munkásokra. Now listen to me. Nos, figyeljetek ide! I think we spend maybe a little bit too much time Lehet, hogy kicsit túl sok időt töltünk saying that everybody's a laborer, and they are. azzal, hogy azt mondjuk, hogy mindenki munkás, és ez így van egyébként. But where would the church members be De hol lennének a gyülekezeti tagok, if they didn't have a pastor hogyha nem lenne pásztor, who's dedicated his whole life aki az egész életét arra szánta, to helping them? hogy segítsen nekik? Where would the different areas in Europe be, Tehát Európában ezek a különböző területek hol and lennének? Asia be, Vagy Ázsiában, without the full-time serving missionaries? hogyha nem lennének a teljes időben szolgáló misszionáriusok. Yes, we pray that we can fill this church building up with people that will go out and give the gospel. Igen, imádkoznunk kell azért, hogy ez a gyülekezeti terem megteljen olyan emberekkel, akik hajlandók kimenni és hirdetni az evangéliumot. There's a lot of Budapest that needs to be reached. De figyeljetek, sok része van Budapestnek, amit el kell érni. You understand that there are churches, independent Baptist churches in Hungary, Hogy vannak Magyarországon független baptista gyülekezetek, that either do not now have a pastor, ahol vagy nincs pásztor, or soon will not have a vagy pastor. hamarosan nem lesz pásztor. And what's going to happen És mi lesz akkor to the multitudes in those cities? a sokaságokkal azokban a városokban? Do you understand Értitek ezt? that we need laborers in the Hogy harvest? szükség van munkásra az aratásban? I can take you to five or six ministries that I know of in Romania. El tudnak vinni 5 vagy 6 helyre Romániában, That if something doesn't happen soon, ahol tudom, hogyha valami hamarosan nem történik, vagy nem they will változik, no longer exist because there will no longer be anyone to lead them. akkor ott meg fog szűnni a gyülekezet, mert nem lesz, aki There vezesse. needs to be some more laborers in the harvest. Tehát kell több munkás az aratásba. The city nearest me has 50,000 people. A hozzám legközelebbi város 50 000 lakosú. I've been there since 1999. 99 óta vagyok I ott. haven't met all those people De yet. még én sem találkoztam a város összes lakójával. Within 5 minutes in any direction around that city, Bármilyen irányba megyek 5 percnyi autóútra, there are many villages. sok-sok falu van a I város körül. haven't been to all of those villages. Nem voltam még mindegyik faluban. Within 20 minutes 20 in any perc, direction, 20 percnyi there are távolságra hundreds of villages. 100 szám falu van. Have you got a vision of the multitudes? Akkor el tudjátok már képzelni a Do you sokaságot? realize how big the job is that needs to be Hogy done? milyen nagy a munka, amit el kell végezni? Have you been moved with compassion? Olyan könyörületességre indít Have you el put téged. yourself, what if nobody ever came to my area and told me about És azt mondod, Jesus? hogy mi lett volna, ha senki nem jön el én hozzám, és nem beszél nekem Jézusról. Oh, listen, De figyelj, can we be moved? megindíthat ez minket könyörületességre? I was called to be a missionary in Romania in 1990. 90-ben hívott el az Úr, hogy misszionárius legyek Romániában. In 1991, I began deputation, raising support. 91-ben kezdtem a kiküldetést, és támogatásgyűjtést. Not long after I began to raise support to go to Romania, Nem sokkal azután, hogy támogatást gyűjtöttem, hogy Romániába my menjek. stepfather, who was a businessman, Mostoha apám egy üzletember, he had 3 auto shops. akinek volt 3 autókereskedése. One was in Little Rock, Arkansas. Egyik a Little Rock, Arkansasban, One was in Dothan, Alabama. másik az alabamai And Dothanban, one was in Sarasota, Florida. a másik a floridai Sarasotában. And he needed a boss to run the one in Dothan, Alabama. És kellett neki egy főnök, aki vezesse az alabamai üzletet. And he said, És azt mondta, would you like to, instead of going to the mission field, would you like to work for me? tehát ahelyett, hogy mennél misszionáriusnak, szeretnél inkább az én alkalmazottam lenni? I said, you couldn't pay me enough to
not go to the mission. Azt mondtam, hogy nincs az a pénz a világon, ami engem visszatartana, hogy menjek a misszió Try területre. me. Azt mondja, hogy akkor tegyél próbára. He goes, what if I gave you $750 a week, Mi van, hogyha adok $750 egy a héten, house and a car? egy házat és egy autót? I said, no. Azt mondtam, nem. He said, okay, 850. Jó, akkor adok 850-et. I said, no. Mondtam, hogy nem. He said 950. Azt mondtam, 950. And I said, maybe. Azt mondtam, talán. No, I didn't. Nem mondtam azt. You see, there are some people, Tudjátok, vannak olyan emberek, God's talking to you. és Isten most hozzád szól, You've got that little spark of compassion. és ott van az a kis szikrányi And könyörületesség. you've looked around. Körülnéztél, And then you said, és azt mondtad, I've got it too good right now. hát nekem elég jól megy. You know what? You know what the devil in my heart said to me whenever my stepdad offered me that money? És amikor a mostohaapám felajánlotta a pénzt, tudjátok az ördög mit sugott a fülembe? Well, now you can afford to send somebody in your place. Most már megengedhetnéd magadnak, hogy valakit magad helyett elküldjél. És őt fizessed. And maybe that's what the devil's telling you. És talán az ördög neked is azt akarja mondani. I'll just send somebody in my place. Én küldök magam helyett valakit. Hey, if that's God's plan for your life, Hogyha ez Isten terve az életedre, and I believe that God has a plan for everybody. és hiszem, hogy Istennek mindenkire We do nézve, need the businessmen, and we do need the people who support missions. van terve, mert kellenek üzletemberek, kellenek dolgozó emberek, But akik if God's támogatják a telling you to misszionáriusokat. go be a missionary, De ha Isten azt akarja, hogy misszionáris for you to legyél, go start a church somewhere, hogy gyülekezetet for you indítsál, to go be plant churches in another country or hogy egy whatever, másik országba plántálj, vagy bármi, you're not going to be able to pay God off. akkor nem lehet Istent lefizetni. Interesting thing. Érdekes dolog. Within 2 years, my stepdad was bankrupt. 2 éven belül mostohaapám csődbe ment. And where would I be had És én hol lennék most, ha őre hallgattam volna? I would be of all men most miserable. Akkor én lennék minden ember közül a legnyomorúságosabb. Listen, Figyeljetek ide. get a vision. Legyen egy látásotok. Lots of lost people. Sok-sok elveszett ember. I don't know how many districts in total there are in Nem Budapest. tudom, hogy hány kerület van Budapesten, 23. Are there 23 independent Baptist churches in Budapest? De van 23 független baptista Is gyülekezet there at least Budapesten? one in every one? Vagy legalább egy mindenhol? Is there an independent Baptist church in every county of? Vagy Magyarország minden megyéjében van legalább egy független baptista gyülekezet? No? Nincs. Okay. It's the same thing in Romania. Romániában sincs minden By megyében. the way, it's not even that way in the United States. Még az Egyesült Államokban sem. There's a field that's white unto harvest. Hát itt van a tájék, amely fehér az The aratásra. laborers are few. De a munkás kevés. There's not enough pastors. Nincs elég pásztor. I have 5 or 6 supporting churches Van 5 vagy 6 olyan támogató gyülekezetem, that cannot find a replacement for their pastor who died or retired. akik nem találnak új pásztort az előző helyett, aki vagy elhunyt, vagy nyugdíjba ment. The laborers are few. A munkás kevés. We need laborers. Kellenek munkások. Let's pray. Imádkozzunk. Father, I pray that you'd help us to find the laborers we need. In Atyám, Jesus' name. kérlek segíts nekünk megtalálni a munkásokat a Jézus nevében. Amen. Amen.